Szeretettel köszöntünk Londonból, a Talented Children otthonából. Ebben a videóban egy nagyon fontos témával foglalkozunk, a bullyinggal. A bullying egy angol kifejezés, ami azt a jelenséget írja le, amikor egy kiszolgáltatott személyt bántalmaznak. A bántalmazásnak sokféle formája van, köztük a zaklatás, megfélemlítés, megalázás, szekálás, kiközösítés, csúfolás, kötekedés, erőszakoskodás, és így tovább. A bullying ezeket mind magába foglalja. Ez egy olyan szándékos viselkedés, amelyet azért követnek el, hogy folyamatosan bántsanak vagy idegesítsenek valakit. Ilyenkor egy személy vagy egy csoport ismétlődően zaklat vagy bántalmaz egy nálánál gyengébbnek ítélt személyt vagy csoportot. A bullying sokféleképpen bántó, nem helyes viselkedés. Komoly következményei lehetnek. A bántalmazott egész életére kihathat, hosszan cipelheti annak hozadékát, akár a felnőtt koron keresztül is. A bullyingnak számos formája van. Lehet verbális, azaz szóbeli, de lehet fizikai vagy lelki is. Történhet szemtől szembe, vagy az interneten, esetleg telefonon keresztül. Szóbeli bullying az, amikor szavakkal bántanak, így okozva fájdalmat neked. Például, amikor rendszeresen sértegetnek, kicsúfolnak, kinevetnek vagy kritizálnak, esetleg folyamatosan vitatkoznak veled, beszólogatnak neked. Vagy ha gúnyos megjegyzésekkel illetnek, megfenyegetnek, vagy akár rád erőltetnek valamit, amiben nem egyeztél bele. Fizikai bullying az, amikor a testedet bántják, vagy a mozgásodat korlátozzák. Többek között ide tartozik például a verés, ütlegelés, rúgás, gáncsolás, lögdösés, harapás, karmolás, rángatás, megragadás, falhoz szorítás, lefogás, vagy bármilyen mozgásbeli korlátozás, valamint a személyes tárgyak engedély nélküli elvétele, megrongálása. A lelki bullying az, amikor érzelmileg bántanak, lelki fájdalmat vagy szenvedést okoznak neked. Ilyen például a kiközösítés, vagy amikor a hátad mögött kinevetnek, gúnyolnak, pletykálnak rólad, esetleg hírbe hoznak, de ide tartozik a kétszínűsködés, titkolózás, vagy amikor valakit arra biztatnak, hogy ne barátkozzon, vagy ne játsszon veled. Az online bullying, vagy más néven cyberbullying, vagy hívhatjuk internetes zaklatásnak is, valamilyen elektronikus eszközön keresztül történik, mint például a számítógép, laptop, iPad vagy mobiltelefon használatával. Ennek kapcsán az interneten rosszindulatú bejegyzéseket, hozzászólásokat posztolhatnak, kéretlenül írogathatnak neked, rossz híredet kelthetik, vagy akár olyan fotókat jeleníthetnek meg rólad, amelyeket te nem szeretnéd, hogy mások lássanak. Nos, az életünk során sokszor előfordul, hogy konfliktusba keveredünk másokkal. Viszont nem minden konfliktus nevezhető bullyingnak. A megoldatlan konfliktusok azonban könnyen elfajulhatnak, bullying lehet belőlük. Nézzük meg, hogy mi a konfliktus és a bullying között a különbség. Ha ezt megérted, akkor pontosan tudni fogod, hogyha bullying szituációba keveredtél. Konfliktusba általában két egyenrangú fél vagy csoport keveredik. Nem szándékosan bántják egymást, vagy keltenek rossz érzést egymásban. Egyszeri vagy nagyon-nagyon ritkán előforduló eseményről beszélünk, amit megbánás követ, és a felek megpróbálják a történteket megbeszélni, megoldani. Ha ez sikerül, a konfliktust lezártnak tekinthetjük. Nézzünk erre egy példát. Az egyik osztálytársad figyelmetlenségből eredően meglök sorban álláskor. Elesel és megütöd magad. Az osztálytársad azonnal bocsánatot kér, nem vett észre téged, sajnálja, nem szándékosan történt. Ez egy olyan konfliktus, amely megoldásra került, annak ellenére, hogy neked esetleg fájdalmat okozott és rosszul esett az eset, viszont biztosan tudod, hogy nem kell félned ettől az osztálytársadtól, ez egy egyszeri, véletlen baleset volt. Viszont ha az osztálytársad másképp reagál, például kinevet, vagy téged hibáztat, és nem kér bocsánatot, akkor benned rossz érzés marad, és nem tudod, hogy mikor történik ilyen újra veled. Tartani fogsz az illetőtől.
Ez a szituáció nagyon könnyen bullyingba torkolhat, ezért keresned kell egy olyan felnőttet, akiben megbízol, és tudod, hogy tud neked segíteni megoldani ezt a szituációt, mielőtt elfajul a helyzet. Biztosra veheted, hogy bullyingról van szó, amikor az alábbi 4 feltétel mindegyike teljesül. Nem egyenrangú felek vesznek részt a konfliktusban, az egyik fél szándékosan bántja a másikat, mindez ismétlődően történik, és a bántalmazó fél semmiféle megbánást nem tanúsít. De ha már itt járunk, érdemes tisztáznunk, hogy mit értünk azon, hogy nem egyenrangú felek. Ez alatt azt értjük, amikor például egy korban fiatalabb, vagy akár ugyan egyidős, de fizikailag gyengébb gyermeket bántalmaznak. De jelenti azt is, amikor egy fogyatékkal vagy valamilyen betegséggel, nehézséggel küzdő gyermeket szemel ki áldozatául valaki. Ugyanígy ide tartozik, amikor valakit a külseje, megjelenése miatt bántanak vagy megszégyenítenek, mint például mert szemüveget, fogszabályzót visel, vagy vékonyabb, teltebb testalkatú, vagy esetleg mert nem jár a legdivatosabb ruhákban. És természetesen ide tartozik az is, amikor egy gyermeket többen bántalmaznak egyszerre, vagy egy nagyobb, erősebb csoport kezdeményez konfliktust egy kisebb, gyengébb csoporttal szemben. Tehát még egyszer, ahhoz, hogy egy konfliktus szituációt bullyingnak nevezzünk, mind a 4 feltételnek meg kell felelnie. A felek egyenlőtlen erőviszonyokkal bírnak, szándékosan bántani akarás áll fent, és ismétlődően előforduló atrocitások történnek megbánás nélkül. Ha bármelyik feltétel hiányzik, nem beszélhetünk bullyingról, de ez még nem jelenti azt, hogy nem kell foglalkozni az üggyel. Amit gyermekként tehetsz, hogy egy általad bizalommal felruházott felnőtthöz fordulsz, és elmeséled, hogy mi történt veled, és hogy hogyan érzel a kialakult helyzettel kapcsolatban. Ha azt a választ kapod, hogy hagyd figyelmen kívül, akkor keress egy másik személyt. Végezetül nézzünk meg néhány példaszituációt. Nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy mit gondoltok, melyik minősül bullyingnak és melyik nem. A válaszokat írjátok meg nekünk itt a YouTube videó alatt. Nézzük először Dalma esetét. Valahányszor Dalma belép az osztályba, egy csoport diák kuncog és sugdolózik. Szerinted ez bullying, nem bullying, vagy nincs elég információ, hogy eldöntsd? Iván esete. Iván fogyatékossággal küzd. Amikor izgatott lesz, a karjai és a lábai rángatózni kezdenek. Amikor focizik a többi fiúval, a fiúk előszeretettel utánozzák az izgatottságát. Mit gondolsz, ez bullying, nem bullying, vagy nincs elég információ, hogy eldöntsd? A harmadik Mira esete. Mira és Dóra összevesztek egy másik barát miatt. Dóra nem hajlandó szóba állni Mirával. Mit gondolsz, ez bullying, nem bullying, vagy nincs elég információ, hogy eldöntsd? Ervin esete. Ervin közzétette egy videót magáról a TikTokon, amelyben énekel. Néhány követője rosszindulatú hozzászólásokkal illette. Az iskolában, amikor meglátják őt a társai, elkezdik utánozni. Mit gondolsz, ez bullying, nem bullying, vagy nincs elég információt, hogy eldöntsd? És legvégül nézzük meg Luca esetét. Ádám közzétett egy közös képet Lucával az Instagramon, amely egy koncerten készült. Lucának nem tetszik a fotó, de ezt nem mondta meg Ádámnak, aki folyamatosan osztogatja a képet. Mit gondolsz, ez bullying, nem bullying, vagy nincs elég információt, hogy eldöntsd? És ezzel végére értünk a videónknak. Várjuk a megoldásaitokat a videó alatt itt a YouTube-on, és ha hasznosnak találtátok ezt az anyagot, akkor visszajelzésként kérünk szépen egy lájkot. Örömmel vennénk, ha feliratkoznátok a YouTube csatornánkra, hogy értesíteni tudjunk hasonló projektjeinkről, pályázatainkról. Legyetek mindig kedvesek egymással, és minden szépet és jót kívánunk nektek. Sziasztok!